Kimondhatatlanul elegem van, hogy a mai társadalom a külsőm alapján ítél meg. Ahhoz már hozzászoktam, hogy a nők nagyon nagy része dagadt disznónak tart, egészen addig még nincs a hátam mögött egy 20 millió forintos autó, és kalpásból édes kis mackón vagyok. Viszont ennél még jobban feldühít, hogy a testalkatóm miatt lustának vagy hülyének néznek, ami a karrierem építését is meggátolja. Ezért elhatároztam, hogy eltüntetem ezt a szartartályt, de nem vagyok hajlandó éhezni, márpedig a kalóriadeficit sajnos erről szól. Elkezdtem utána nézni a dolgoknak, és találtam némi érdekes információt. Mégpedig 1. Az izomzat növelésével emelkedik a test alapanyag cseréje, mert hogy több kalória mennyiséget éget el, mivel hogy az izomnak több energiára van szüksége. 2. Az izomzat építéséhez nem árt napi szinten nagyobb mennyiségű fehérjét bevinni a szervezetbe, amit több helyen úgy mondanak, hogy testsúly kilogrammonként 2 g bevitel az ajánlott. 3. A 3 makrotápanyag közül a fehérje emésztése okozza a legtöbb kalóriaégetést a szervezetben, ami azt jelenti, hogy a bevitt fehérje mennyiség körülbelül 20-33%-át csak a tápanyag emésztésére használja fel a szervezet. Ezek tudatában elkezdtem keresni olyan tanulmányokat vagy kísérleteket, amik arról szólnak, hogy egy túlsúlyos, nem kalóriadeficittel vagy halálig tartó kardióval kezdje el az életmódváltást, hanem magas fehérjebevitellel és erő, illetve izomzat növeléssel, de sajnos nem találtam semmi ilyesmit, vagy csak én voltam elég poncsár az egészhez. Ennek ellenére úgy döntöttem, hogy én kipróbálom ezt az elméletet. Elsőnek összeraktam magamnak egy étrendet, ami napi szinten 270 g fehérjét, 120 g szénhidrátot és 55-60 g zsírt tartalmaz. Ez körülbelül olyan 2200 és 2400 kalória között van, ami már magában kalóriadeficit a megszokott napi 4000-6000 körüli bevitelhez, viszont ha a mérések alapján az izomzatom nem fog nőni, akkor változtatok az étrenden. A fehérje elég magasnak tűnik, ami több mint 1 kg nyers csirke mellett foglal magába, ami természetesen azért megfőzök vagy megsütök. Ez a mennyiség még nekem sem fog lecsúszni minden nap, főleg ezekben a nyári melegekben, ezért fogok használni tejsavó fehérje izolátum és kenderfehérje 50-50%-os arányú keverékét. Azért ezt a kettőt választom, mert a tejsavó fehérje izolátum nagy mennyiségű fehérjét tartalmaz, adagonként körülbelül 90-95%, ami gyors felszívódású fehérje, míg ezzel szemben a kenderfehérje csak 30-50% közötti fehérjét tartalmaz, ami viszont lassú felszívódási fehérje, de gazdag rostban, omega-3 és omega-6 zsírsavakban, illetve vitaminokban és ásványi anyagokban. Természetesen az étrend mellé elkezdek súlyzós edzéseket csinálni az izomépítés érdekében, de a kardiót is bevezetem, ami nem futás vagy hasonló intenzív mozgás, mert én nem tartom jó ötletnek a 40%-os testzsír feletti ugribugrikat, mivel nem akarom tönkretenni a térdeimet. A hosszabb távú séták, illetve a kórizomzat edzések tökéletesek lesznek egyelőre az érhálózatomnak és a szívemnek. Nagyobb prioritásban a hátamat, a mellkasomat és a vállaimat fogom majd növelni, hogy esztétikusan minél hamarabb elérhessem a V alakot, és ezzel kisebb legyen a has látványa is. Az első pár heti edzésben betanulom a gyakorlatok helyes elvégzését, és nem fűszerezem egyelőre semmilyen szuperszettel vagy bármilyen hasonló gyakorlattal. Ez tulajdonképpen hozzászoktatása mozgáshoz inkább. A fejlődésemet tükörrel és test összetétel méréssel fogom nyomon követni. Jelenleg 170 cm magasságomhoz 128 kg vagyok,
amiből 64,33 kg az izomzat, és 56,7 kg a zsír. A következő mérést azt augusztus 19-én fogom megtenni, és akkor meglátom, hogy mennyit változik a testképem.